Sziasztok, én Álmú vagyok, és ebben a videóban be fogom nektek mutatni, hogy kell regisztrálni, illetve letölteni és játszani a MesterMC-vel. Úgyhogy egy böngészőt megnyitok, és ott beírjátok, ugye, keresőbe, hogy mestermc.hu. Picit lassú. Elnézést kérek. Igen, itt még tölti. És ugye itt van, hogy regisztráció ide is rámehetsz, meg ide is, de ez szerintem egy gyorsabbak fent, nem tudom miért. Rámész, hogy regisztráció. És ő is volna, mondjuk nem 2 óráig töltene. Egy kis vágás lesz szerintem. De itt vagyunk a vágás után. Ugye rántélek a regisztráció, és itt beadja nektek ezt a orient hogy ezt töltsétek ki, hogy felhasználó név, vagy a MesterMC-ben a játékos nevetek, e-mail, működő e-mail címet persze. Még egyszer, a másodlagos az nem muszáj, telefonszámos sem muszáj, és a jelszót 2-szer, és el kell fogadni, ezt ki kell pipálni. És vissza, hogy regisztrálás. Utána be van, utána visszamentek a kartok. Visszamentek. Itt egy perc, itt is vágás, igen, megvágom így rövidebb lényeg videó. Igen, visszaadhatom minket ide. Most sok vágásért, és vagy töltsd le kliensünket. Először letöltés. De persze nem fogom még egyszer letölteni, mert nekem már megvan. Ugye beadta ezt a oldalt, hogy kliens letöltése, ugye, hogy mestermc.hu kliens letöltés webről, vagy torrentről. Én a webet ajánlom, a torrent az sokkal bonyolultabb. A torrentről ajánlom. Azt mondom, hogy ikon is meg, és így leír mindent. És ha nem induljátok, akkor ugye kell hozzá Java, az, amit itt van link, ha akarod, vagy nem, vagy linken leírom, hogy honnan letölteni a Java-t. A leírásban. Ugye letöltöd, most nem töltöm le, mert nekem egyszer meg volt. Arra teszem. Ugye most megvan, akkor itt nekem itt adja ki, mert ez meg XP-s gép. Igen, és akkor ezt a pillanat, csak jó. Ugye kiadja nektek milyen pillanat megkeres, hogy hol van, de viszont levágom. Még itt vagyunk újra, a vágás után, és akkor kiadja nektek ezt, hogy mestermc.hu telepító, és rámentek erre, nekem kék alintás, így rávész, hogy futtatás, miért azért nem fogom feltelepíteni, csak ameddig megmutatom nektek. Ott csak a videó miatt, hogy ilyen lassú, de viszont látom, vagy igen, de viszont vágás lesz, hogy betölti pár perc. De igen, ezt adta be, igen, és semmi. Tovább egy kicsi vágás. Itt vagyok a MesterMC, ezt elfogadom, megy rá. És feltelepíti neked. Ilyen, és most egy pici vágás. Utána jövök. Itt vagyunk, itt király kibálja, hogy ilyen. Ezt pipáljátok ki meg ezt is. És először befejez. És van is vagyátok telepítve. Minden. Kiadja ugye ezt a két ikont. Erre mentek rá. És a következő videóban le fogom nektek mutatni, hogy mit fog nektek csinálni. Na, köszönöm, hogy néztetek. A következő videóban több lesz. Én Álmú voltam. Sziasztok!